Sziasztok! Ma június 8-a csütörtök van, és megyünk Budapestre, ugyanis ma este lesz a Joy Gála. Már kora délután felmentünk Budapestre, és pár órát eltöltöttünk a West Endben, ahol végre megkóstoltam a Babbology teát, ami szerintem nagyon-nagyon finom. Este felé pedig elmentünk az Ankertbe, ugyanis itt rendezték meg ezt az eseményt, és szerintem ez egy nagyon szuper hely, ugyanis a teteje nyitott, belül pedig nagyon hangulatos. Az első ember, akihez oda mentem, az Puskás Peti volt, és egy közös képet is sikerült készítenünk. Peti nagyon kedves és jó fej volt, így tudtunk egy kicsit beszélgetni is, főleg arról, hogy én hogyan kerültem ide, és mivel ő volt a műsorvezető, megkérdeztem, hogy mi várható az este folyamán. Megpróbáltam a legtöbb emberhez oda menni és közös képet készíteni. Szinte az egész esemény nyomon követhető volt a Joy magazin Facebook oldalán, és velem is készítettek egy kis riportot, amire ha kíváncsiak vagytok, akkor a leírásban megadott linken tudjátok megnézni, de addig is itt van belőle egy kis ízelítő. Sziasztok! Ti még mindig a Joy Social Media Awards-ot látjátok élőben, és itt van már velem Hollósi Jászmin. Szia Jászmin! Hello! Na, hogyha be kéne magad mutatni olyanoknak, akik nem ismernek téged. Rátaláltam Polláékra, és mivel Inezzel és Attillával még nem találkoztam, ezért bemutatkoztunk egymásnak. Attila nagyon közvetlen volt, és rögtön elkezdett mesélni egy sztorit, hogy hogyan tudta meg, hogy én ki vagyok, ezután pedig egy közös musicali készítésre is rá tudtam venni. Jól becsőztem! I'm coming home with me tonight. You just want attention. You don't want my heart, baby. You just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention. Jamina ugyanabban a kategóriában volt jelölt, mint én, és még az is közös bennünk, hogy mindketten győriek vagyunk. Azt szeretném kérdezni, hogy milyen divattippeket tudsz adni, hogy mi lesz a divat nyáron? Most nyáron? Igen. Tényleg szépen csíkok, sárgák, pinkek, virágminták még mindig, keki, fémszínekkel. Gyere oda a falhoz! Krellával beszéltem a legtöbbet, és szerintem ez annak köszönhető, hogy hasonló helyzetben vagyunk, ugyanis mindkettőnknek elég új, hogy ilyen eseményeken vehetünk részt, de nagyon jól kijöttünk egymással, nagyon kedves volt, mint mindenki más, és sokat beszélgettünk. Igen. Én is figyeltem, azt mondom, hogy a legnépszerűbb gyakorlatilag. Abban a stílusban, hát tényleg. Persze, ne viccelj, hogy...
Hamarosan hazajön Bence, kínos lenne, hogyha még mindig engem hívogatna. Szerepet játszottál, elém is fáradhattál, álmunk szélbe szórtad szét. Miért vonz és miért taszít? És szerintem vágjunk is bele. Vágjunk is bele. A hazai közönség által legnagyobb figyelmet kapott kategóriákat választotta ki a Joy magazin. Elmondom most a kategóriákat. Újító vagyok, trendi vagyok, a következő, ami szerintem nagyon jól hangzik az én számból, az instalány vagyok, a mindig ott vagyok, a fit vagyok, szerelmes vagyok, ez a másik kategória, amit nagyon várok egyébként, hogy vajon ki lesz a győztes. Safety pro vagyok, és anya vagyok. Hát igen, nyilván ebben az anyák fognak majd részt venni, azok izgulhatnak emiatt. Hollósi Jászmin. A 15 éves Jászmin 2016-ban ismerhette meg a közönség, amikor a musicali alkalmazással készített videóival elképesztő sikereket aratott. Mára már több mint 200 000 követője van. Ezzel vezeti a magyar felhasználók listáját, és a rajongói kérésére saját YouTube csatornáját is elindította. Na, ők az újító jelöltek. Na, hát akkor szeretném megkérni Kovács Dórát, az RTL Klub műsorvezetőjét, hogy jöjjön fel a színpadra, és adj át a díjat a győztesnek. Jó, szép nagy magas sarkot vettél, király. Na, álljunk így egyes. Hozzám öltöztél, köszi szépen, elég megalázó. Na, hát akkor lássuk a győztest. Jó, persze. Ellopom egy picit a mikrofonodat. Tehát az újító vagyok kategória nyertese Nessai. Szívvel gratulálok neked! Gratulálunk, Nessai! Na, nem szeretek véleményt mondani senkiről így nyilvánosan, de itt a műsorvezetés 2-es alá. Nagyon kritikus, tehát hogy mondd meg, hogy kerültél te ide, de tényleg. Tehát senki más nem volt, nem ért rá? Sokkal olcsóbban vállaltam, mint te. Azt tudom, igen. Na nem. Ezt már a helyszínen is megtettem, de itt videóban is még egyszer gratulálni szeretnék Nessainak, hogy megnyerte az újító vagyok kategóriát, szerintem megérdemelte. Ugyan nem én nyertem a díjat, de én egyáltalán nem vagyok elkeseredve, ugyanis nagyon jól éreztem magamat, és ez egy óriási megtiszteltetés számomra, hogy részt vehettem egy ilyen eseményen, ilyen elismert emberek között, valamint meg szeretném köszönni nektek, hogy minden nap szavaztatok rám, és mindenben támogattatok. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, ha igen, akkor iratkozzatok fel, és nyomjátok meg a kis harangot, hogy ne maradjatok le semmiről. Köszi, hogy megnéztétek, sziasztok!